és feltesszük a motoromra az Oxford Hot Grips Pro Adventure markolatmelegítőt, és ennek a procedúráját mutatom meg most nektek, hogy ez hogyan is néz ki. Azért jó, mert magától le fogja állítani a rendszer a markolatfűtést, és nem fog lemerülni az akkumulátor. Tartsatok velem, és nézzük meg, hogy hogyan rakom fel. Levesszük ezt a részt itt. Majd csavarhúzót bele fogunk itt dugni. Akkor itt le is tudjuk húzni az egészet. Így. Aztán ezt meg kell tisztítani szépen. Féksprével. Na és hogyha mindent jól csináltunk, így le lehet csúsztatni, és akkor így le is jött a második rész is. Ezeket szépen ugyanúgy le kell tisztítani. Nézzük meg, hogy a dobozban mi van benne. Az a jó benne, van itt egy ilyen központi gomb, amivel tudod vezérelni. Ez megy erre az oldalra így, és pont az a méret, lehet látni. A másik oldalra megy. Most először is itt van ugye ez a kábel, amit végig kell vezetni itt a sán keresztül, és akkor ide bekötni. Közben sikerült felrakni. Nézzünk ki. Itt a másik oldal. Megvan a kábelezés. Ilyen szépen. Itt ez itt végig jön. Át van fűzve. Be van téve. Átjön. És akkor itt a vége. Vissza is szereltem a tankot, benzintankot, és akkor igazándiból be is van kötve. Felhagyjuk a gyújtást. Akkor ezt kikapcsolom. Megnyomom. Akkor már elméletileg már melegíti is. Már kezd melegedni. Három fokozat van, a fehér, kék és a piros a legnagyobb. Na és akkor ez most egy pár percig így fog villogni. Ez a akku védelem az aksi védelemre van, és utána ki fog majd kapcsolódni magától. Fűtött markolat
az